Sziasztok, Krisztián vagyok, könyvmindenes, ő pedig itt mellettem Ádám, Mr. Kifé és Fantasy. Ma játékot fogunk játszani, van hozzá egy kis kellékünk is, de erről kicsit később, először Ádám jön az infókkal. Az egyik legfontosabb szerintem most az, hogy megjelenik, illetve folytatódik a Félix és Gotthek sorozata Warhammer Fantasy-ból, közben már fel is vette a sapkát, szerintem félig nyertem. A másik pedig az, hogy a Warhammer Science Fiction, a Warhammer 40K univerzumban pedig folytatódik a Bestia felemelkedési sorozata. Szerintem ezek mind baromi jó könyvek, de akkor visszaadnám a szót, illetve kezdődjön a játék. Kezdődjön. Leszámolás. Van egy kis kellékünk, ez a végén lesz fontos, ugyanis vannak kb. 6 kérdésünk lesz, Panni segítségével, aki fel fogja ezeket olvasni. Könyvekhez kapcsolódó szakszavak, amiket nagyon nem tudunk, hogy mit jelentenek, de ki kell találni őket. Aki a kevesebbet találja ki, az felveszi ezt a kis sapkát, és elszól egy szép kis versigét. Én leszek az, de hát ezt tudjuk. Nem baj, jött a játszunk. Kezdjük a kérdéseket. Hát akkor az első kérdésünk az, hogy mi az, hogy kantni? Egy betűt elértek, ez kantin lesz, nem? Maximum. Azt jobban tudjátok, hogy mit jelent, gondolom. Hát igen. Na, lássuk akkor a válasz lehetőségeket. Az A. Kemény kötésű könyveknél a könyvtáblának a könyvtesten túlnyúló része. B. A legrégibb nyomdai eljárásoknál a betűk szedésére szolgáló fogós szerkezet. C. Ha kantinba megy a katona és megkérdezik, hová mész, megyek kantni. Mondtam. Tudtam, hogy a kantinhoz. Az ott van. Az nagyon ott van. Az első az tetszik. Nem, az első az nem tetszik. A második tetszik, mert az olyan főnéves megfogalmazás. Az első azt hiszem valami máshogy volt. És szerintem ez egy főnévből lesz, ami ilyen... Nem egy ilyen nagyobb fogalom része. Te mit gondolsz? Hát, kb. Ugyanezt. Jó, akkor... Megvan. A válaszokat. Tipje. 3, 2, 1. B. És nem nyertetek, az A a helyes válasz. Vagyis a kemény kötésű könyveknél a könyvtáblának a könyvtesten túlnyúló része. Tehát ez a kis szegély, ami kilátszik a napokon. Jaj, de jó. Hát ez a nap, ez erről fog szólni, hogy nem tudjuk. Majd okosabbak lettetek. Sokkal. Könnyebb lesz majd a könyveket eladni. Igen, mert mindenki szeretné tudni, mielőtt megveszi a könyvet, hogy az hívják azt a részt, ami túlnyúlik a lapokon. Igen, igen, ez egy nagyon fontos információ. Nézzük a következőt, hát ha lesz még esélyem. Következő kérdés, mi az a rasterizálás? Az olyan, mint a rasztahaj, nem? Vagy mindegy. Igen? Hát, megnézzük. Első válasz lehetőség, egy vektoros ábra vagy szöveg képpontokká alakítása. Második, betűk vastagítása szöveg vagy szövegrész kiemelésére. Harmadik, rasszista arcok bevonása a könyvolvasásba. Hát ez a C, ez elég súlyos válasz szerintem. Esélyes, nem? Ez magában már egy rasszista válasz, igen. Hát én ugyanúgy vagyok arra, hogy az A nem tetszik valamiért, a B az olyan nagyon szép megfogalmazás, ami talán valami fogalmam is lehet róla, de ott. Szerintem is nézzük meg, hogy mik lehetnek, illetve... Mi az a rasterizálás? Akkor kérem a válaszokat. 3, 2, 1. B. És megint az A a helyes válasz. Sok lesz itt a krumpli. Nagyon hasítottak, lehet, hogy mind a kettőt nem baj, két kalapunk ezt a verset. Van. Két kalapunk készült, készült. A következő pedig, na talán ezt ki tudjátok találni. Mi az az ár? A. A könyv elkészülte után a kiadó szinte minden esetben feltünteti a kiadvány vásárlási értékét, amelyet a könyv hátuljára szoktak nyomtatni. Nem tudom, ezt így tudjátok-e, hogy, hogy ez így létezik. Ezt áthúzom és megemelem a duplájára. Ja, igen, igen, igen. Igen, ez az elárazási eljárása. Akkor a következő válasz. Könyvkötéshez is használt hegyes végű szerszám. Általában fanyéllel rendelkezik, a feje egy vastag, hosszú tűhöz hasonlít. És akkor a C válaszunk, földrengéskor a tengerparton, hóolvadáskor a hegyekben, vagy nagy esők után keletkező természeti jelenség. Szökőjét. Mondtam. Amit a szökőjét kicsit lássam, igen. De mondjuk, azt hiszem a nyelvtantanárok egyébként most verik a fejüket a falban, mert ennek a szóval, hogy mindegyik válasz helyes, hogyha úgy veszük, mert ugye ez az azonos alakú szavaknak a jó példája. Csak úgy. Nem szerettem a nyelvtan. Ezért én sem szerettem a nyelvtant, maradjunk a könyveknél.
azoknak az árazásánál, nálunk vannak 300 forintos filmek, és úgyhogy nekem van egy tippem. Nekem is. Nézzük. Oké, a választ 3-2-1. A. B. És a B válasz a helyes. Végre valakinek van egy pontja, ez az. Pedig megfogadtam, hogy csak a B-t fogok mondani. Ja, hát is kell mondani, de... Aki átmond, az mondjuk B-t is. Hát már mondtatok, most már a B-t is, úgyhogy... Na, következő kérdésünk. Mi az a ligatúra? A. Olyan oldaltörés a könyvben, mely a nyomtatás véget kerül alkalmazásra. B. Összeolvasztott betűpár, betűkapcsolat. C. Ha a Bundesliga csapata utazik a Premier Liga csapatához, vagy fordítva. Ilyenkor is már túrázik a liga. Hát, nagyon jó szó vicc. Nem tudom, ki írta egyébként ezeket a válasz lehetőségeket. Nem én ezt szeretném leszögezni. Csak küldött neki egy csert. Leírtam a választ, de már nem tudom, mi volt az a megfogalmazása, úgyhogy... Na, akkor... 3-2-1. B. És igen, mind a ketten kaptok pontot. Mondtam, hogy a B-hez kell ragaszkodni. Na. Ez jó lesz. Következő kérdésünk. Mi az a csatolt előzék? A. Tárgymutató vagy előmagyarázat a könyvhöz. B. Olyan könyvkötészeti megoldás, amikor az előzék a könyv első és utolsó ívének a része, nem pedig másféle papírból van külön beragasztva. C. Olyan előzés, amikor a megelőzött kocsiban be van csatolva a sofőr. Hát igen, erre nem gondoltam, hogy ez lehetne. Nincs esetleg D válasz? Az át lehetne még egyszer? Tárgymutató vagy előmagyarázat a könyvhez. Előmagyarázat. Aha. Van egy tippem, hogy ez nem az lesz. Akkor írom a válaszokat. Megvan persze. 3-2-1. B. És mind a ketten nyertetek. Már csak egy kérdés van hátra. Muszáj ragaszkodni. Egyelőre Ádám vezet, úgyhogy... Csak a kérdés, hogy ivott-e? Iszok. Jöhet. A kérdésünk, hogy mi ez az átfutó kép? A. Könyvekben összehajtva, könyvlapnál nagyobb méretű képek. B. Egymással szemben lévő oldalakra átnyúló ábra illusztráció. C. Olyan futót ábrázoló kép a könyvben, ami kinyitáskor elszalad. Ez aztán az interaktív könyv, minek neked lapozgatós, mi? Nem csak 3D-s van, de nálunk ilyen kifutós is van. Kifutó termék. Ez a kifutó termék. Ez konkrétan az a könyv, ami kifutó termék. Megveszed és ötször eladod. Igen, csak be kell idomítani, hogy visszafusson hozzátok, mert csak úgy szaladgál, akkor ennek nem sok értelme. Szerintem az Ádámnak megvan az esélye a győzelemre, mert tudja, hogy mit fogok tippelni. Most megnézzük, hogy tökös gyereke. Na, akkor válaszokat kérem. 3-2-1. B. És valóban a B válasz a helyes. Akkor Krisztián veszített. Ő fogja elszavalni nekünk azt a csodálatos verset. Én spoilereztem, mondtam, hogy most ő fog veszíteni. De ez nem jelenti azt, hogy mindig én nyerek, csak általában. Szeretjük a pénzt, lefizetett előtte. Semmi gond nincs azért. Neki jobb a hangja, inkább ő mondja. Vagy bocs, neki mélyebb a hangja inkább. Ugye? Domonkos Jolán, csetlő-botló mutatványos. Bohóc sapka és krumplior, az arcokon mosoly, vigyor. Nevettet a nevettető, a bút és bajt felettető. Cingára vagy hasas egyén, színes ruhákban nagy legény. Ügyetlenül kedves, bájos, csetlő-botló mutatványos. Könnyeden esik ő hasra, felkapaszkodik egy vasra. Illeg-billeg, jaj, megcsúszik, szerencséje el nem múlik. Bár nevetünk gyarlóságán, megtapsoljuk a munkáját. Jó kedvet ad tovább nekünk, műsor végén hazamegyünk. Két hét múlva jelentkezünk. Sziasztok!